Sziasztok! Ma megnézzük azt, hogy mi a helyzet az ikerlángoknál, náluk mi a jelenlegi szituáció, mit gondolnak egymásról, mit éreznek egymás iránt, hol tartanak az útjukon, és hogy mi várható náluk. Lássuk akkor először, hogy mi a jelenlegi helyzet közöttük. Ez az ikerláng, akire most így rákapcsolódunk, náluk mi a helyzet? Mit tudhatunk meg az ő jelenlegi helyzetükről? Milyen az ő kapcsolódásuk? Mit tudhatunk meg az ő jelenlegi helyzetükről? Kijött a váratlan öröm, a hűség, az utazás, a veszteség és a házlapja. És ez alapján azt gondolom, hogy hát pillanatnyilag nincs túl jó állapotban ez a kapcsolódás. Veszteséget élnek meg egymással, vagy hát a kapcsolódás veszteséges állapotban van, de nagyon hűségesen és nagyon odaadóan kitartanak mellett a kapcsolat mellett. Elképzelhető, hogy ez a veszteség igazából a közös otthon álmaival kapcsolatos, tehát a közös otthonról való, illetve a közös megélésről való álmok tekintetében nyilvánul meg ez a veszteség, hogy meglepő módon jött létre ez a kapcsolat, meglepő módon nagyon stabil, nagyon kitartó a két fél egymás iránt, de valami félrecsúszott, és jelenleg én úgy érzem, hogy nem nagyon van itt kapcsolattartás, bár ha van, akkor is úgy érzem, hogy a közös otthonban, vagy amit ők otthonnak tekintenek, a közös otthonuknak tekintenek, ott nem jól mennek a dolgok. Rákérdezünk azért arra, hogy mit jelent itt a veszteséglapja. Milyen veszteség ez, amit ők most a helyzetüket jellemzi. Milyen veszteség jellemzi most ezt a helyzetüket. Kijött rá a kevés pénz, a féltékenység, a szerencsétlenség és a lelkész, és az egyik veszteség, ami ezt a veszteség érzetet kelti bennük, az az anyagiak hiánya. A másik pedig azok a félelmek, hogy ezek a mély lelki kapcsolódás, ez a mély lelki kapcsolódás, ami köztük van, ez valami kárt szenved, tehát hogy valami miatt ez csökkenni fog. Tehát mind a két fél attól tart, hogy a másik az kihátrál ebből a kapcsolatból. Tehát mind a kettejükben megvan ez a félelem, hogy a lelki kötelék közöttük ez lanyhulni fog, lazulni fog. Jó, megnézzük azért azt is, hogy akkor mit gondolnak ők egymásról. Milyen gondolataik vannak nekik egymással kapcsolatban, hogyan gondolnak ők egymásra. Hogyan gondolnak ők egymásra? Mi jut eszükbe, hogyha a másik megjelenik a lelki szemeik előtt? Milyen gondolatok jutnak a másikról eszükbe? Milyen gondolatok?
Milyen gondolatok jutnak eszükbe a másikról? Kijött rá a gyermek, a betegség, a találkozás, a házasság és a szerencsétlenség. És amikor a gyermeket leraktam, akkor a gyermek és mint egy nyári fuvallat, úgy, tehát ez a kifejezés jött így be, kúszott be a gondolataimba, és amikor a betegség is kijött, akkor ez jött, hogy ez nem passzol a nyári fuvallathoz, de igen, de mégis úgy tekintenek erre az egészre, egymásra, hogy ők számukra, egymás számára ők egy új reményt, egy frissítő élményt jelentenek, mint egy nyári fuvallat, olyan a hőségben, ez egy ilyen fellélegzés, így ilyen nagyon kellemes állapotot jelez, és a betegség, találkozás, házasság, szerencsétlenség, ez pedig azt jelenti, hogy a körülmények, és itt nagyon utalnak a lapok arra, hogy itt azért hármas kapcsolódásnak nagy esélye van, ezek miatt, a körülmények miatt, hát ez a nyári fuvallat élmény, ez csak pont annyi ideig tart, mint egy nyári fuvallat. Tehát, hogy így nem tudják tovább megélni ezt az érzést, ezt az élményt tulajdonképpen. Jó, megnézzük azt, hogy mit jelent itt a betegség. A betegség mit jelent az ő gondolataikban? Mit jelent a gondolataikban? Kijött rá az örvendezés, a hamisság és a vágylapja, és azt gondolom ezzel, hogy hamis ábrándoknak tűnik a jelenlegi helyzetükben a vágyakozás a másik iránt. Most innen, ahol vannak, úgy tűnik, hogy az egész csak egy csalóka ábránd, egy hamis vágyakozás, ami hát nagyon esélytelennek tűnik. De lássuk, mit jelent itt a házasságlapja. Mit jelent a házasságlapja? Mit jelent a házasságlapja? Kijött rá megint egybe a bosszúság, a gondolat, a pénz és a váratlan öröm, és valószínűleg mind a kettejüknek ez jut eszébe, ha hármas kapcsolódásról van szó, és az egyik fél mondjuk elkötelezett kapcsolatban van, hogy erről az elkötelezett kapcsolatról mind a kettejüknek a veszekedés, a rossz viszony, ez jut eszébe, és nagyon sokat gondolkodnak ezen, nagyon nagy a probléma, és sok esetben anyagi problémák is vannak, nagy anyagi problémák, és egyfajta csodát várnak mind a ketten ettől, ennek a megváltozásával kapcsolatosan, tehát hogy így azt remélik, hogy lesz valami előre nem látható, szuper jó dolog, amitől aztán ez az egész helyzet így elfújja a szél. Az már nem nyári szellő lesz, hanem egy jó erős vihar, és kisöpri az életükből ezt a helyzetet. Jó, akkor megnézzük azt, hogy ők hogyan gondolnak jelenleg egymásra. Hogyan gondolnak ők jelenleg hogyan éreznek, bocsánat. Ez volt a gondolatuk, és hogyan éreznek ők egymás iránt.
milyen érzések vannak a másik iránt, amikor ők érzékelik a másikat, milyen érzések jelennek meg bennük, milyen érzések jelennek meg bennük, amikor a másikkal kapcsolatban. Milyen érzések jelennek meg bennük? Kijött a levél, a veszteség, a gondolat, a házasság és a bosszúság, és megint itt a házasság, tehát nagyon sok bosszúságot okoz gondolati szinten is. Olyan mélyek ezek a gondolatok, hogy érzések közé is bekúsznak. Ezzel a házassággal kapcsolatosan, de nagyon nagy hiányt élnek meg a kommunikációban. Tehát, mint mondtam az előbb, úgy tűnik, hogy itt nincsen most, sok esetben nincsen tényleges kapcsolat, de nem csak találkozás, hanem még kommunikáció szintjén sincsen túl sok kapcsolat, és ezt mind a ketten nagy hiányként élik meg, és a férfinak a gondolataiban pedig ezen a hiányon túl az is megjelenik, hogy nagyon zavarja ez a sok békétlenség abban a kapcsolatban, abban a tartós kapcsolatban, amiben ő vagy a másik van. Lássuk, mit jelent itt a veszteség lapja az érzéseikben. Mit jelent a veszteség lapja? A veszteség mit jelent az érzéseikben? Hova? Kijött rá a szomorúság, az utazás és a hűség lapja, és ez nekem azt mutatja, hogy teljesen kilátástalannak látják a jelenlegi helyzetet, és ez nagyon elszomorítja őket, ez a helyzet, és ez úgy tűnik, hogy még egy jó darabig így is marad. Mert itt az utazás és hűséggel ez nekem azt jelenti, hogy itt gyors változások ide, változások oda, ez a szomorúság, ez itt megmarad kettejük érzéseiben. És mit jelent itt a házasság? Megnézzük a házasság lapját, hogy mit jelent a házasság az érzéseikben. Kijött rá a gyermek, a ház, a kevés pénz és az állandóság, és azt gondolom, hogy az érzések között, ahol gyermek van, ebben a kapcsolatban, ebben a házasságban, ott a gyermekkel és a házzal kapcsolatosan az a legfőbb dolog, hogy kevés. Kevés a pénz, kevés az érzelem, kevés a kommunikáció, kevés minden, amit ez az érintett félnek tud nyújtani, és ez így marad, mint az előbb is, amit láttunk, hogy az utazás és hűség lapjánál, hogy ez a szomorúság, ez eléggé hosszú távon stabilizálódik. Hogy hosszú távra, hát azt azért nem mondanám annyira, mert ugye ezekkel a lapokkal most nem éveket nézünk előre, hanem legfeljebb heteket. Tehát a következő 1-2 hetes időszakban nem várható az érzésekben nagy változás, ahol a tartós kapcsolat van, hiába van gyermek, vagy hiába, ahol nincs gyermek, ott hiába kezdték újra,
hiába indítottak el egy új ciklust, hogy jól van, hát akkor megpróbáljuk még egyszer, mert a ház az fontos, ez nem lesz elég hosszabb távon sem, de egyelőre azt mutatják a lapok, hogy ez így alakul. Akkor megnézzük azt, hogy tettek szintjén hogyan alakul ez a kapcsolat a következő néhány hetes időszakban. Lesz-e valamilyen fordulat, változás, mert itt azért az utazás lapjával azt is mutatták a lapok az érzésekben, hogy azért valamilyen események, változások jöhetnek, függetlenül attól, hogy nem hoz nagy döntő erejű változást ebben a kapcsolatban, de azért lehetnek, és nem is biztos, hogy mindenkire az érvényes, úgyhogy megkérdezzük azt, hogy a következő 1-2 hetes időszakban az ikerlángok között milyen események várhatók, milyen történések, fizikai síkon jelenlegihez képest milyen változások. Erre kérünk most információt. Hogy mi történik, milyen változás történik. Milyen változás történik itt? Kijött rá a levél, a bíró, az üzenet, a váratlan öröm és az ajándék. És az alapján én azt mondanám, hogy lesz beszélgetés. A változás, ugye itt van a váratlan öröm, tehát mindenképpen azt mutatják a lapok, ezek is, és ugye az előbb is az utazással, hogy azért itt lesz ilyen fordulat, hogy lesz beszélgetés. Kinél élő beszélgetés, kinél csak internetes kommunikáció, de ez nagy örömet fog okozni mind a két félnek, és valószínűleg sok esetben el is mondják, le is kommunikálják egymásnak, hogy mennyire boldogok attól, hogy hallják egymás hangját, hogy hallják a levegővételét, és még hogyha a telefonban beszélnek mondjuk, vagy egyáltalán, hogy érzékelik a másik energiáját ilyen direkt módon, tehát ez ilyen nagyon nagy örömmel lesz számukra, de megkérdezzük a bírót itt. Mit jelent a bíró? Milyen döntésre utal itt a bíró? Milyen döntésre utal a bíró itt a következő időszakban? Kijött rá az állandóság, a szerencsétlenség és az örömlapja, és néhány esetben érzem ezt, hogy néhány ikerlángnál lehetséges az, hogy úgy alakítják az égiek, az univerzum úgy alakítja a dolgokat, hogy legyen találkozás is. Hogy valamilyen nagyon pozitív élmény legyen, és itt a bírót ebben az esetben nem a döntés jelenti, hogy válaszút elé kerül ez a kapcsolat, hanem azt, hogy itt bizony közbeavatkozás történik, azért, hogy most az jött így, hogy ne legyen eltávolodás. Tehát ez a lelki eltávolodásnak egy kicsi, felélesztjük a parazsát ennek a lelki kapcsolatnak. Talán így tudnám megfogalmazni ezt az eseményt, hogy azokban az esetekben, ahol
ahol ez a eltávolodásnak van esélye, ott történik közbeavatkozás, azért, hogy ott a parázs az még izzon, és ösztökélje mindkét felet arra, hogy nem azt mondom, hogy küzdjön ezért a kapcsolatért, hanem tegye meg azokat a dolgokat, ami ennek a kapcsolatnak a fejlődésével együtt jár. És megkérdezzük most még a váratlan örömöt, hogy esetleg megtudhatunk-e arról valamit, hogy milyen módon fog ez váratlanul betoppanni az életükbe, hogyan, megtudhatunk-e a hogyanról valamit. Megtudhatunk-e itt a hogyanról valamit a váratlan örömnél. Kijött a házasság, a vágy, a féltékenység és a hűség lapja. Hát tulajdonképpen nekem erről most az jön, hogy ahol tartós kapcsolatban él az egyik fél, ott olyan szintig elmérgesednek a dolgok, hogy a féltékenységi megnyilvánulások, hogy ennek következménye lesz az, hogy itt történik, az ikerlán kapcsolatban történik valami. Tehát, hogy például egy féltékenységi veszekedésnél a pár, ikerláng pár tagja azt mondja, hogy jó, hagyjuk ezt az egészet, és ott hagyja az egész pereputtyot, és akkor felindultságában, hát hova máshova menjen, mint ahhoz az egyetlen emberhez, akit lelkileg ilyen közel érez magához, és akkor elmegy hozzá, és ez egy váratlan, mindkettő számára váratlan és meglepő reakció lesz, és körülbelül ezt mutatják a lapok. Jelenleg akkor ennyit tudtunk meg az ikerlángokra vonatkozóan, hogy mi történik közöttük, és köszönöm, ha itt voltál és megnézted, és köszönöm, ha lájkolsz, feliratkozol, és megmutatod, vagy megmondod azt, hogy téged ez hogyan érint, elmondod, leírod. Köszönöm, és mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!